sorozat mai állomásán. Ma Ágymon Gergely egyetemi hallgató mondja el az általa kiválasztott verset. Gergő, ő tavasszal harmadik lett az egyetemi versmondó versenyen, és a Szent Pál apostol, a szeretet himnusze. Szóljak bár emberek vagy angyalok nyelvén is, a szeretet nincs bennem, csak zengő érc vagyok, vagy pengő cimbalom. Legyen bár profétáló tehetségem, ismerjem az összes titkokat és mindent magát. Legyen akkora hitem, hogy hegyeket mozgassak. A szeretet nincs bennem, mit sem. Osszam el bár egész vagyonomat a szegények közt, s vessem oda testemet is, hogy elégessenek. A szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. A szeretet türelmes. A szeretet jóságos. A szeretet nem félti, nem kérkedik, nem gőgösködik, nem tagadja, nem keresi a rosszakből nem rújja. Nem örül a gonoszságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent eltűr, mindent elhisz, mindent remél, mindent elvisel. A szeretet nem szűnik meg soha. A profétálás véget ér, a nyelvek elhallgatnak, a tudomány elenyészik. A tudásunk csak töredékes a profétálásunk is. De amikor eljön a beteljesülés, a töredékes véget ér. Mikor gyermek voltam, úgy beszéltem, mint a gyermek. Úgy gondolkodtam, mint a gyermek. Úgy ítéltem, mint a gyermek. De amikor férfivá nőttem, elhagytam a gyermek szokásait. Most még csak tükörben homályosan látunk. Akkor majd színről színre. Most csak töredékes a tudásom. Akkor majd úgy ismerek, ahogy én magam is ismert vagyok. Addig megmarad a hit, a remény és a szeretet. De köztük a legnagyobb a szeretet. Nagyon szépen köszönjük, Gergő. Azt hiszem, hogy nagyon aktuális a szeretet himnusz. Holnap is várunk mindenkit sok szeretettel, holnap Bestin Anita, szerkesztő, műsorvezető mondja el az általa kiválasztott verset. Szép napot kívánok mindenkinek!